10.2012 Fond Turovcia. Dovolte mi, aby som v úvode svojho príhodu vyjadril potešenie, že vás môžem v zastúpení obce a poslanca obecného zastupiteľstva pozdraviť a privítať na dnešnej slávnosti v deň pri príležitosti vzdania úcty k starším. Všetko na svete môže človek zastaviť, každý pohyb, každý nepokoj, čo však nezastaví a nespomalí, je čas. Čas plynie ako rieka nášho života. Míňa sa deň za dňom, rok za rokom a my sa v určitých chvíľach zastavujeme a s istou dávkou prekvapenia si hovoríme typické frázy. Do čerta, zase je piatok a ja som nič nestihol. Vážení prítomní, dnešný deň sa stretávame v mesiaci október, aby sme prejavili svoju pozornosť a úctu tým skôr narodeným. Pri takýchto príležitostiach sa človeku neraz premieta jeho doterajší život, uvažuje o zmysle ľudského bytia, o zmysle nášho života. Preto sa kláňajme hlboko a ďakujme každému ránu, že sme sa mohli zobudiť, uzrieť slnko, vidieť svet, objať svojich najbližších, stretnúť sa s kamarátmi a počuť všetko, čo je okolo nás. Určite každý človek si želá šťastný život. Úplné a dokonalé šťastie však neexistuje. Jednému chýba to, druhému čosi iné. Každý ľudský život je iný. Človek ho musí prijímať, žiť ho, ale sa nevzdávať, boriť sa s prekážkami a ťažkosťami, siahnuť až na dno svojich síl s vedomím, že po každej búrke sa všetko vyjasní. Treba sa tešiť z maličkostí, pripomínať si chvíle šťastia a radosti, ktoré sme prežili. No nesmieme zabúdať i na čaro terajšieho života, že nerozhoduje len vek, ale i životná múdrosť, duševná pohoda a nezlomná vôľa človeka žiť svoj život pre ostatných. Aj dnešný deň sa chceme myšlienkami, spomienkami, spevom, ale aj pekným slovom vrátiť o niekoľko rokov späť. Pospomínať si na dni mladosti a tešiť sa z dosiahnutého, z každodenných radostí, zo svojich blízkych, z krásneho dňa, z úsmevu, zo všetkých tých maličkostí, ktoré robia svet krajším. Milí dôchodcovia, neostáva mi nič iné, ako vám zaželať veľa zdravia, radosti a životného optimizmu. Roky, ktoré máte pred sebou, prežite obklopený láskou, úctou a pozornosťou svojich najbližších. Nech je aj vaša jeseň plná plodov, krásy, pokojnosti a slnečného svitu. Prajem príjemne strávený večer a želám si, aby sme sa o rok zišli najmenej v takom hojnom počte ako dnes. Ďakujem. Köszönöm szépen a szót polgármester úrnak. Tisztelt szépkorúak, mert ugye így hívnak benneteket, nagy szeretettel köszöntünk ismét 2012. október 13-án szombaton ezen a szép, gyönyörű napos őszi délutánon. És mivel már lassan beesteledik, mindenki leteszi a dolgat, a kabátot otthon, hogy egy kicsit megpihenjen és fölkészüljön erre a gyönyörű hétnek az utolsó napjára, vasárnapra. A Jóisten azzal áldott meg bennünket, hogy ezen a mai napon találkozhatunk itt is Fölsőtúron a Kultúrházban, hogy megemlékezzünk arról, hogy milyen jó és szép korúnak lenni,
és egy kicsit visszaadjuk nektek azt, hogy nektek szépkorúaknak, nyugdíjas korúaknak azt a sok szeretetet, amelyet tőletek kaptunk egész életünk során, és kapunk is mindig. Ahogy a polgármester úr is mondta, reméljük, hogy idén is, ahogy összegyűltünk, jövőre is ugyanebbe a szalomba, vagy még többen összegyűlünk. Köszönöm nagy-nagy szeretettel Szőlősi Sándor, ifjabb Szőlősi Sándor művész urat és kisebbik zenekarat. És emellett még egy meglepetésként Gubik Magdolnát köszöntöm nagy szeretettel, művésznő. Egy-két verssel megelőzzük a szépkorúaknak. Milan Rufus, modlitba za Stanku. Matička Božia, ti deťom dvakrát milá, počúvaj, čo ti teraz rozpoviem. Nechaj nám Starku, aby mi dlho žila. Starka má pre mňa času, koľko chce. Starka je vľúdna, má Boží pokoj v duši. Starka sa u nás nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší. Pri nej má týždeň 7 nedelí. Nadrhám si kvety pod lesom na stráni. Vám, starí rodičia, kytku dám do dlaní. Hoď vám vlas šedivie a zrak sa zakalí, príjmite od detí najkrajšie pozdraví. Príjmite kytičku, čo slzou prevlhla, a mne sa tískajú slzy tiež do hrdla. Nech sa vám predĺži životná vaša púť, to vám zo srdca želá vaša vnúčka i vnúk. Óbecsei István, szeressétek az öregeket. Nagyon szépen kérlek titeket, szeressétek az öregeket. A reszketőkező őszapákat, a hajlott hátú jó anyákat, a ráncos és eres kezeket, az elszürkült csápadt szemeket. Én nagyon kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Simogassátok meg a deres fejeket, csókoljátok meg a ráncos kezeket. Öleljétek meg az öregeket, adjatok nekik szeretetet. Szenvedtek ők már eleget, a vigasztalóik ti legyetek. Én nagyon kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Ne tegyétek őket szűkborúba, ne rakjátok őket otthonokba. Hallgassátok meg a panaszukat, enyhítsétek meg a bánatukat. Legyen hozzájuk szép szavatok, legyen számukra mosolyotok. Én nagyon kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Ők is sokat küzdöttek értetek, amíg felnevelkedtetek. Fáradtak ők is eleget, hogy ti módosabbak legyetek. Ők is elfogadtak titeket, mikor Isten közéjük ültetett. Azért én kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Ha majd az örök szeretet elhívja őket közületek, ti foglaljátok el helyüket, mert ti lesztek majd az öregek. S mindaz, mit nekik tettetek, azt adják nektek a gyerekek. Azért előre intelek titeket, szeressétek az öregeket.
És ha oda tekintünk a másik felére a helységnek, akkor visszatekinthetünk egy kicsit a tavalyi évre, hogy mi is történt a tavalyi nyugdíjas találkozó óta. Itt van a adventi hangversenyünk, íme már másodszor megrendezve idén is december közepetájékán. Szeretettel várunk mindenkit, ahol fölépett többek között a polgármester úr is köszöntő beszédével, majd az zeneiskola tagozatainak diákjai. Lukon Krisztiánnak lépten túli származású. És itt a nógrádiak, ahogy előadták a betlehemi játékot, amelyen Magyarországon Debrecenben tavaly aranyérmesek lettek. Legkisebbjeinktől legnagyobbikig mindenki szólt egy-két szót, vagy énekelt, vagy videót. Itt a zeneiskola fuvolás és fújás diáklányai, valamint karvezetők. Akik az elmelleti szóval is díszítették ezt a jeles eseményt. És itt a Nógrádi testvérközségünk lakói, akik eljöttek, hogy mutassák nekünk a reményt, hogy idén is megtisztelnek valaminket.